Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos szerdai tartalma, a szerdai szimulációk, ahol minden alkalommal egy vagy több részletben egy gazdasági szimulációs játékot mutatok be nektek, jelen esetben a Mad Tower Tycoon-t, amely egy nagyon jó hangulatú toronyépítő játék. Az eddigiekben a második szintig, vagyis a 2 csillagos minősítésig jutottunk el, a mai feladatunk a 3. csillag megszerzése. Kezdjünk is neki! Lassan már akkor ez a szegény torony, hogy be se fér a képernyőbe, alig bírtam megmozdítani, de most már itt vagyunk. 2 csillagot szereztünk meg, és akkor a mai alkalommal a 3-as csillagos minősítést kéne elérni. Azzal, hogy már 2 csillagunk van, azzal már 45 emelet magasságig tudjuk fölépíteni a tornyot. A 3 csillagnak a feltétele pedig, hogy 60 emelet magasságú lehessen ez a torony. Ennyit egészen biztos, hogy nem fogunk most építeni, de a későbbiekben majd az jól jöhet. Szóval a 3 csillagos minősítés feltétele 200 presztízs elérése, ez már megvan, és az, hogy 600 látogató legyen egyidejűleg a toronyban. Jelen pillanatban ennek a felénél tartunk, valamint 3 darab látványosságot is meg kell építeni, így a kínai vendéglőt, vagy éttermet, a művészeti galériát, és a 3. épület, amit meg kell építenünk, az pedig nem más, mint a diszkó. Kezdjünk is akkor neki. Új elemek is jelentek meg azzal, hogy már 2 csillagos a minősítésünk. Az első ilyen a hidak lesznek, amely hidakat majd az épületek közé lehet fölhúzni. Most akkor először is ezt a tornyot is föl fogom építeni ugyanakkora magasságúra. Mint a többit, és akkor nézzük, hogy is működik ez a híd. Hát ilyen egyszerűen. Tehát csak egyetlen egy kattintás kell hozzá, és azonnal képez a 2 épületrész között egy hidat. Viszont van egy bizonyos távolság, amit meg kell tartani az erkélyek, illetve a hidak között, és hogyha jól látom, akkor az sem lehet, hogy 2 híd egymás alá kerüljön. Különböző feladatok vannak, amiket meg kéne valósítani. Most én azt gondolom, hogy ugye arról is szó volt, hogy mindenképpen el kéne érni az $1 millió annak érdekében, hogy itt ezt az épületrészt meg tudjuk venni, és akkor a szállodai szobákat, amik itt most túlságosan nagy zajban vannak, azokat innét ki tudjam pucolni. De ez még a jövő zenéje. Kellenek nekünk lakások, ezek jöhetnek ide a középső épülethez. Itt ugye a small apartment volt, valami miatt egyébként ide nem engedi építeni, amit nem igazán értek, hogy miért, mert csontra ugyanannyi hely van, a 16-on is, mint a 15-en, de ezt már akkor elengedem, és nézzük a küldetéseket, hogy melyek vannak. Most nincsenek is küldetések, akkor majd későbbiekben az új nappal fognak érkezni. Akkor egyelőre építsünk apartmanokat, valamint ne felejtkezzünk meg természetesen a liftekről sem. Ha jól látom, akkor itt express lift volt, mert ez jó magasra megy.
úgyhogy akkor ide lehet ezt fölépíteni. Közben elértük a 15. szintet, amellyel pedig már tudunk kínai vendéglőt építeni. Nézzük tovább, 2 fejlesztés közül tudunk választani, az egyik, hogy hamarabb készüljenek el az apartmanok, a másik pedig, hogy olcsóbban tudjuk felújítani a különböző helyiségeket. Válasszuk ezt, menjünk csak szépen sorban. 2 küldetésünk van, az egyik az, hogy 17 új bérleti szerződés szülessen, viszonylag csekély az érte kapható pénz, valamint a tapasztalati pont is. A másik az jobbnak hangzik, ami valószínűleg, hogy automatikusan meg is fog valósulni, 560 látogatónak kell jönnie az épületbe, és nem egyidejűleg kell, hogy itt legyenek, hanem összesen. Ami újdonság még a 3. szinttel, az az, hogy megjelentek a dupla kapacitású liftek, illetve a dupla kapacitású express liftek. Meg is próbálok valahova egyet beépíteni, ahol esetleg erre nagyobb igény mutatkozik, akár mondjuk ide. Ez például egy dupla kapacitású express lift, és akkor szívem szerint lejjebb is húztam volna, de valami miatt nem engedi. Valószínűleg azért, mert itt van a parkoló, bár mondjuk azt ki lehet pucolni, az nem probléma. De nem is a parkoló miatt, hanem a lépcső miatt nem engedi. Igen, mert ezek a lépcsők ilyen kis láthatatlanok kvázi, csak hogyha az ember közelbe megy, akkor fogja látni. Na, és akkor így néz ki egy dupla express lift, és ugyanez megvalósítható akár a nagy lifttel is majd, de most még csak a normál lifttel lehetséges ez. Ugye ez azt jelenti, hogy 2 ilyen liftet rak le egymás mellé, tehát akkor 2x6 12 lesz a kapacitása. Úgy összesen, mert ezt lehet látni, hogy ezek különálló életet élnek, csak éppen egymás mellett vannak, de szerintem elég jól néznek ki. A raktár pedig a kereskedelmi egységeknek szükséges, úgyhogy ide kattintunk a kereskedelmi egységekhez, és akkor nézzük, hogy hol vannak ilyenek. Én úgy látom, hogy itt a toronynak a közepén, úgyhogy akkor ide berakunk egy ilyet, és ami neki probléma, hogy túlságosan alacsony a forgalom. Ennek több oka lehet, de próbáljuk meg azt, hogy itt ezt a részt egy kicsit kiterjesztjük. A liftet is, és akkor ide építünk be még hidat, amennyiben engedi. Úgy látom, hogy engedi is. Itt ez mindjárt föl fog épülni, és akkor ide majd még be lehet tenni látványosságokat, ide majd még be lehet tenni a kínai büfét, és akkor ezzel rögtön forgalmat is tudunk generálni. De a 9-re ez teljesen jó lesz, a maradék részre pedig kerülhet a dekoráció. Még azt talán nem mutattam, hogy mennyi minden közül lehet választani, tehát a kandallótól kezdve a Mona Lisán keresztül az egyszerű és elegánsabb asztalokig, különböző díszítések és így tovább. Én most ide elegánsan berakok 2 darab ilyen karosszéket. Ez is teljesen jó lesz. Közben pedig akkor a raktár is föl fog épülni, bár a küldetés már akkor megvolt, amikor én azt elkezdtem építeni. Ide pedig még a 9-ig följöhet a lift. És ide lehetséges, hogy majd különböző egyéb attrakciók jöhetnek. Próbáljuk meg akkor ezt a küldetést is teljesíteni, hogy 17 darab
bérleti szerződést kössünk, lassan, de biztosan ez is menni fog, illetve azt mondja, hogy még kell, hogy 34 hotelszobát elfoglaljanak. Az a baj, hogy ez itt nagyon döglődik, mert nagyon hangos nekik az épület. Lehetséges, hogy pontosan azért, mert a kaszinó, a játékterem, illetve a hamburgeres is fölötte van. Viszont kell még egy játékterem. Jöhet ide a 10-re, illetve egy kis egyéb dekoráció. Ennek tulajdonképpen csak a fantázia szab határt, hogy mit építünk mi ide. Jó, most már a szállodai szobafoglalások is megindultak. Valamiből pénzt kéne csinálnunk, és ez szerintem az lesz, hogy irodákat fogunk építeni, így a 11, 12, 13-ra, kicsit is és nagyot is, és annak érdekében, hogy ne legyen probléma a zajhatással, itt a dekoráció helyett csak próbálnám beépíteni a zajvédő falat, de úgy tűnik, hogy ennél nagyobb hely kell neki. Elértük a 16. szintet, és a 16. szinttel pedig a medium apartmanok is elérhetővé váltak, vagyis a közepes nagyságú apartmanok. Amik már drágábbak, viszont többért is lehet őket kiadni, közben némi elektromos áram probléma. Ez a napelemes rendszer akár mehet is valahova a házaknak a tetejére. Érdekes, hogy ide is elfogadja. Jó, akkor marad itt. Nem tudom, hogy tud rásütni a nap, mikor fölötte van ez a híd, de mondjuk azt, hogy akkor ellenkező irányból süti meg a nap. Lényeg az, hogy meg tudtuk oldani az áramellátást, és mindjárt kiderül, hogy mennyire szívesen költöznek ide be. Most már 600 000 környékén van a pénzünk, valamint rendszeresen 300 fölött vannak a látogatók is. A 16. szinttel pedig akkor jöhet ez a képesség, amellyel kevesebb idő alatt fogják megépíteni az egyes apartmanokat. Azt mondjuk nem mondja, hogy mennyivel kevesebb, de gondolom jelentősen kevesebb idő alatt tudják ezt tető alá hozni. Szerverszoba is kell nekik, illetve panaszkodnak a zajhatás miatt is. Jó, akkor az fog történni, hogy az egyiket innét kiszedem, jöhet ide egy zajvédő rész, és a szerverszoba akkor az már csak a 14-re fog elférni. Úgy van, hogy a 9-ig vagyunk jók, tehát hogyha van, akkor hiánytalan az átfedés. Na, ezt most jó magasra fölépítem, csak úgy poénból. Igen, fölépítem egészen a 30. emeletig. Ami bajunk lehet. És akkor így lehet húzni, hogyha így elkezdjük alulról, akkor viszonylag gyorsan lehet vele haladni. Jó, akkor még oda betolunk egy 31-et, aztán már mindenki boldog és elégedett, és akkor tovább építjük először is a liftet, mert máskülönben nem tudnak hozzáférni a magasabb szinten levő szobákhoz, és akkor jöhet az a bizonyos szerver szoba ide a 16-ra. Ide pedig gyakorlatilag már semmi nem fog elférni. Itt ezt vagy beépítjük, vagy hidat teszünk ide. Ide a 15-re jöhet egy ilyen kis hidacska. És ha jól látom, ezt viszont továbbá nem lehet beépíteni. És még neki konferencia terem is kell,
mert hogy ez is az irodának a feltétele. Ez akár még magasabbra is mehetne, mert 11. szintig jók vagyunk, jó, legyen a 17. szinten, így akkor a szerver szoba és a konferencia szoba egymás mellett van. Na, itt te miért utaztál el a 20. szintig? Ja, azért, mert még most építi meg ezt. Akkor ez még egy hosszabb folyamat lesz. Még itt a bácsik mindent megcsinálnak, addig meg döglődnek az irodák. Ez van. Parkolót is kell még építeni, terjeszkedjünk egyre lejjebb, mert erre majd úgyis szükség lesz. Közben pöröghet a dolog, rögtön építek többet is. Szerintem egy ekkora épületnél ez már el fog kelni. Azért villog pirosan, mert hogy nem tudnak hozzáférni, de ezzel mindjárt segítünk. Másrésztől pedig lépcsőkkel, és új elemként jelent meg a mozgó lépcső is, amely egy sokkal kényelmesebb és gyorsabb alternatívát jelent a szintek közötti eljutásnál. Így ennek megfelelően ahova elfér, különösen itt a kammersálos résznél, tehát a kereskedelmi negyedeknél be is fogom építeni. Nyugodtan itt a lift mellé is lehet. Sokkal kevesebb stresszt fog generálni nekik, amikor ezzel közlekednek. Itt tudom-e folytatni a liftet, ami a 11. szintig megy? Még igen, a B2-es szintig. És akkor a metró szint majd a B9-es lesz, tehát van még mire nézni, van még mit építeni. Most már valahol egy pénzt kéne szerezni, megint az a kérés, hogy legyenek kis üzletek. Ugye a játéknak a savaborsát az adja, hogy mindenkinek más az igénye, tehát úgy konkrétan nincsen meg ez a kereslet mutató, mint ami például a City Skylines 2-be, vagy az egyéb városépítőkbe, hanem megépítjük, és akkor meg kell oldani azt, hogy kielégítsük a keresletét az adott helyiségtípusnak. Itt látható, hogy mennyi az átlagos stressz szint, most ilyen 2 és 4% között mozog, az nem túlságosan magas. 5% fölött már lehet egy picit aggódni, 10% fölött pedig kifejezetten meg lehet ijedni. A stressz szintnek a növekedését az fogja okozni, hogyha túlságosan sokat kell várni a liftekre, illetve hogyha gyakran kell használni a lépcsőket. És a magasabb stressz azzal fog járni, hogy a látogatók elhagyják az épületet, illetve hogy nem fogjuk tudni kiadni az új lakásokat, irodákat, illetve üzleteket. Tehát éppen ezért nagyon fontos az, hogy elegendő liftet építsetek, még én szerintem valahova beépítek egy sima 2-szeres liftet, ide még hagyni fogja. Ezzel nem érdemes spórolni, mert hosszú távon megbosszulja önmagát a dolog. Használják ezt is rögtön. És gyakorlatilag liftet bárhová lehet építeni, kivéve ahol lépcső vagy mozgó lépcső van. Itt például azért nem engedte tovább építeni, mert itt van egy lépcső. De ezek ugyan nehezen látszanak, de ha közelre kattintotok, akkor lehet látni. Most már ezt az express liftet is ki tudom terjeszteni. Itt meg az erkély miatt ez marad ilyen rövid lift. Nem baj, jól van az úgy is. Szerintem még egy konditerem ide simán el fog férni. 17. szint. Az újrahasznosító helyiség vagy szoba megépíthető, innentől kezdve legyen ez a Lucky Van, 5%-kal kevesebb eséllyel történnek negatív események, mint például tűzvész, zombitámadás, UFO támadás. Nézzük, kiknek kell ez a Recycling Center, de én úgy látom, hogy mindenkinek, és ezzel ennek köszönhetően tisztábbak lesznek a szobák.
akkor ide jöhet a 19-re, illetve akkor, hogyha már itt vagyunk, akkor ide pedig jöhetnek kamerák. Az a baj egyébként, hogy egy idő után már annyi minden dologra kell figyelni, tűzszakaszra, kamerára, szemétledobóra, hogy bizony van, amit el fog felejteni az ember. Mint például itt majdnem elfelejtettem a szemétledobót, sőt a 19-re nem is jutott, nem baj, akkor beépítjük ide, úgyis azt fogja érzékelni, hogy ez így rendben van. Tudnék én ilyen hosszú hidat építeni? És tudok. Ez a rész az épületnek a 16. szintnél megállt, és erre már nem is lehet akkor a tetejére építkezni. Most egyelőre maradjon ilyen hosszú hidas megoldással, nem baj, hogyha változatos, aztán ha nem lesz helyünk, amit nehezen elképzelhetőnek tartok, mert nagyon nagy hely van, amit be lehet építeni, de ha nem lenne helyünk, még mindig le lehet ezt rombolni. Most itt kicsit sokat várt a liftre. Szerintem még mozgó lépcsőt is beépítek. A mozgó lépcső ugye azért jobb, mint a sima lépcső, mert kevesebb stresszt fog generálni. Tehát ez a legrosszabb, a sima lépcső, ez az elegánsabb vagy kényelmesebb lépcső már egy fokkal jobb, és a mozgó lépcső pedig az még jobb. És a lépcsők közül pedig ez az, ami a legkevesebb stresszt generálja, ennél jobbat már nem lehet elérni. Ugye itt a kis lakatok jelzik, hogy mi az, amit majd még el lehet érni. Itt már mondjuk olyan nagy választék nincsen, mert majd már csak a 3-szoros kapacitású lift, illetve a 2-szeres kapacitású nagy lift az, ami a rendelkezésre áll. 18. szinten vagyunk, amellyel a dupla hotelszobák elérhetőek, jelentős mennyiségű pénzt kaptunk, úgyhogy már nem vagyunk messze ettől az 1 milliótól. Jöhet először is ez, hogy 3%-kal csökkentjük a fenntartási költségeket. És 6 darab irodát szeretne a játék, ráadásul közepes irodákat. Itt talán egészen jól el tudnak majd lenni ezek, mert itt viszonylag csend van, a liftekkel elég jól elérhető, illetve lépcsők, mozgó lépcsők is működnek. Innentől kezdve szerintem egyébként már, hogyha lépcsőt építek, az csak mozgó lépcső lesz. Most megint kevesebb emberre fogunk számítani az eső miatt, és akkor én itt elkezdem ezt följebb építeni. Mindig kijelzi, hogy nincsen elég hely, de azzal nem kell törődni. És viszonylag gyorsan is lehet húzni. Ez nem számít olyan drágának, de ha sokat építünk belőle, akkor azért meg tudja nyomni a költségeket. Ide akkor értelemszerűen jöhetnek a hidak, de most legalább kipróbálom, hogy hány emeletenként lehet. Úgy látom, hogy minden második emeleten lehet ilyen hidat építeni, kivéve persze, hogyha erkély van alatta vagy fölötte, azt nem szereti, nem tolerálja a játék. Ez a parkolós küldetés majd előbb-utóbb meg lesz, illetve újabb társasházi lakásokat kell kiadni. Most ebből 3 elérhető. 1, 2 és 3. És akkor kicsi távolságot is tudunk tartani. Egy oszlop ide, egy növényzet ide, és akár még egy ilyen zajvédő részt is be lehet építeni. Bár ez nem túlságosan hangos ez a rész, legalábbis reményeim szerint. Hát az, hogy mennyire öröm a szemétledobó mellett lakni, az már másik kérdés, de úgy tűnik, hogy nem zavarja őket. Ha elérjük a 19. szintet, akkor szerintem meg tudjuk venni ezt a részt, vagy akár ezt a részt is meg lehetne venni, de szerintem ez van itt közelebb, és akkor itt ki tudunk alakítani egy teljesen új szállodai részt, ezek meg itt mennek a levesbe. Majd a helyére vagy Candace, vagy esetleg iroda lesz.
ahogyan egyre följebb megyünk, egyre nagyobb pénzösszeggel, illetve tapasztalati ponttal járó küldetések vannak. Szerencsére nem történik semmi, hogyha nem sikerült teljesítenünk, tehát ilyen értelemben ez nem egy túlságosan nehéz játék. Ahogyan mondani szoktam, kis könnyed limonádé, de szerintem egészen jól el lehet vele szórakozni, és az meg külön jó, hogy hatalmas nagy tornyot lehet fölépíteni, tehát látjátok, hogy már most is milyen nagy épületünk van. Ide még szerintem beépítek egy-egy erkét, és akkor 13-tól kezdve jöhetnek a hidak. Ez már azért jó, mert akkor itt szépen végig tudnak menni. Még lehetséges, hogy a 15-en kéne létrehozni egy hosszú koridort. Egyszer-kétszer, ennek annyira nem fognak örülni, de most ez nem tud érdekelni. És ide még azért nem tudok hidat építeni, mert hogy alatta és fölötte is van erkély, hát akkor azt be kell áldozni. Ezzel sajnos kevesebb bérleti díjat fognak fizetni ezek a lakások, viszont abból a szempontból, hogy most van egy teljes átjárhatóság az épületen belül, legalább a 15. szinten, az egy nagyon nagy előny. Ami nekem viszont probléma, hogy nem igazán növekszik a látogatóknak a száma, pedig ezt a 600-at még ma azért el kéne érni. Most már szerintem megépíthető a 4. Candace, ide a 21. szintre. A kaszinó az ide a 15. szintre mehet. Tehát, hogyha valaki itt akar átmenni az épületen, akkor mindenképpen kell, hogy a kaszinóba is tegyen egy kitérőt, és decoration, és 150 000-re vagyunk attól, hogy új épületrészt tudjunk vásárolni. Ezeket itt mind kivették, de mind panaszkodnak a zajhatásra. Szerintem, ha ez a parkolós küldetés megvalósul, akkor a 19. szintet is el fogjuk érni. Na, pörögjünk. Közepes méretű sapokat szeretne. Ez egy jó kérdés, hogy hova rakjuk le. Én most itt a toronynak a középső részén gondolkozok, mondjuk itt a 14. és a 18. szinten, aztán majd meglátjuk, hogy ez mennyire volt jó ötlet, és dupla szobát is szeretne, ez a dupla hotel szoba. Ezzel már megvárnám, mire új épületet tudunk létrehozni, de az amint ez a parkolós küldetés összejön, már meg is fog valósulni. Nézem, használják ezt a hosszú folyosót, de használják. Ha már ekkora sikere van a hidaknak, akkor jöhet minden második szintre. Vízből elég kevés van, úgyhogy akkor előzzük meg a vízhiányt. De simán jöhet még 2. Liftet is kiterjesztem. Igazából ezt a személyzeti liftet, meg ezt az építőmunkások liftjét nagyon nem szoktam használni. Nem igazán fér el sehova általában. Itt is már eléggé be vannak építve ezek. Most sikerült elérni az 1 millió pénzt, illetve a közepes társasházi lakást, akkor ennek örömére ezt a részt meg is vesszük. És akkor jöhet egy új rész. Itt ezt folytatólagosan fogja építeni egy labbit, és nem is labbi kell ide, hanem labbi top up. Nem feltétlenül szeretném azt, hogy nagyon összenőjön ez a két épület. Ide mindenképpen jöhetnek erkélyek, ide pedig akkor a bridge. És akkor ezeket itt sorban ki fogom most purgálni. 1, 2, 3, 4, 5, és így tovább. És ide fogom őket beépíteni. És immár, mivel lehet dupla kétágyas szobát is építeni, ezért
akkor maradjunk a két ágyas szobánál, de nagyon fontos, hogy legyen liftjük is. Mondjuk indítunk egy ilyen kétszeres express lifttel, és ez akár kétszeresen is mehet. Csak mondjuk most vigyázni kell, mert 1 milliót elköltötte, most elég vékonyan vagyunk anyagilag, meg még egy dupla szoba, és szerintem ide majd teszek be mindjárt ilyen zajvédő részt is, hogy egy kicsit komfortosabb legyen nekik. Zajvédőt is, tűzvédelmet is, meg kamerát is. És akkor elvileg most már itt csendesebben tudnak majd lenni. A többit meg majd meglátjuk, hogy hogyan alakul. Itt elég nagy a forgalom, úgyhogy ide viszont jöhetnek üzletek. Akár ezek a medium shopok is, illetve még kell neki biztonsági szoba. Most nincsen elég pénzünk. Én kérek elnézést. Akkor nézzük azt, hogy mit tudunk kifejleszteni. Most várjunk egy kicsit, míg lesz elegendő pénzünk. Kéne csinálni egy ilyen fitness stúdiót. Közben viszont a látogatottság már egészen jól alakul, már a 400-at azt alulról nyaldossuk, és majd gondolni kell a netre is. Úgy hamarosan. Bejönnek a pénzek, és aztán rögtön le is vonja majd a fenntartási költséget, és akkor most lehet egy security roomot építeni. Ilyen esetben, hogyha kevés pénzetek van, akkor azon túlmenően, hogy hagyjátok pörögni a játékot, még az is segíthet, hogyha fokozatosan teljesítitek az egyes küldetéseket. Ezek anyagilag nem fogják megérni rövid távon, mert mondjuk építek egy ilyen fitness stúdiót, 48 000-ért, és kapok érte 6400 pénzt, tehát ez csak egy nagyon szerény, még csak kompenzációnak sem mondanám, viszont abból a szempontból, hogy ezáltal tapasztalati pontokat gyűjtesz, a tapasztalati pontokból pedig előbb-utóbb szintlépés lesz, na abból a szempontból már meg tudja érni ez a dolog. Úgy látom, hogy még mindig panaszkodnak a zaj hatásra, nem baj, majd ezeket itt kiszedem, igen, itt az 5-en végig. Akkor ezek jöhetnek ki. Csak óvatosan kellene, hogy a liftre kattintsunk, mert akkor azt is kiszedi ám. 2 darab double room jöhet. Mennyibe kerül ez? 7000. Jó, az elmegy. Bár már itt is panaszkodnak a zajhatás miatt. Essen le a nadrágotok. Lehet, hogy azért, mert egymás mellett sem szeretik, hogyha vannak. Nem lehet nektek eleget tenni. Jó, ez majd ki fog rántani minket a szószból, és ez automatikusan meg is lesz előbb-utóbb. Igen, ezek a hotelszobák eléggé érzékenyek. Nem olyan sok mindent akarnak, de csendet azt mindenképpen. Jó, ez mindjárt meg is van. Nem is beszélve a 8000 feletti TP-ről. És akkor jöhet a fitness stúdió. Nem is igazából ide, mert itt már van, hanem mondjuk ide. Itt pedig óvóhelyet szeretnének. Ez egy jó kérdés, hogy ezt hova tudom rakni, de mindjárt kitaláljuk. Óvóhely, ide még a 17-re elfér. Csak akkor a liftet szök. 4 darabot szeretne. És még hozzá kicsi Candace-t. Nem közepest. 1x3. Ide mondjuk azért bepróbálkozok szerintem egy közepes méretű Candace-szel. 20 000 pénzbe kerül, de ha sikerül kiadni, akkor majdnem a duplája jön vissza. Az már jó kérdés, hogy valaki akar-e ide a híd alá költözni, szó szerint 17. szintre. Tobi megépíti a szobát. Nem, Tobi nem építi meg a szobát. Valakinek meg kéne építeni. Kell még egy karbantartó szoba is. Nyugodtan mehet lejjebb, bár az a helyzet, hogy én ezeket ilyen nagyon elegánsan lentre rakom, de
mi lenne, hogyha itt fönt is lenne egy, mert akkor könnyebben meg tudnák közelíteni az egyéb szobákat. Akkor még a lifteket is kiterjesztem, akár mind a 3-at is. Most már megint 200 000 körül van a pénzünk, és mindjárt föllépünk a 20. szintre, ami azért elég sok pénzmagot fog jelenteni. Még egy Candace. Hol fog ez elférni? Akkor ide. Keleti kényelem, mert itt még erkély is van. Jöhetnek a közepes irodák. Neki meg rögtön storage room kéne, de hogyha nem nagyon nagy a forgalom, akkor viszont azt jelenti, hogy ez itt egy csendesebb rész, és akkor inkább ide jöjjön a közepes iroda. 2, 3. Ez is megvan. 20. szint, elérhetővé vált az olasz étterem. És meg tudjuk növelni a biztonsági szobáknak a hatótávolságát. Mindjárt megvan ez a küldetés is, és akkor építsünk egy olasz éttermet. Ki szeretne egy finom pizzát, de mondjuk ezt olyan helyre kéne, ahol talán használják is. Akkor szerintem most jön az, hogy változtatunk a dolgon. Ide fölépül az olasz étterem, és akkor így a 19. illetve 20. szintre mind a kettőre lehetne építeni, de akkor így építem meg inkább a hidat, és meg ide a 17-re is elfér. Még kell nekem majd a művészeti galéria és a diszkó. A művészeti galériához 21. szintet kell elérni, a diszkóhoz pedig 23. szintet. Itt, hogyha a lakatra rávisszük az egeret, akkor már lehet látni, mi a követelmény. Hoppá! 5,4 erősségű földrengés. De azért általában az 5-ös erősségű földrengés az még talán nem szokott az épületben kárt okozni, de szerintem majd a karbantartók gondoskodnak róla. Kellenek még kicsi üzletek, megpróbálom ide a 19-re betenni ezeket. Parkolók, és egész szép sumát kaptunk. 25 tapasztalati pontot le is vont azért, mert hogy voltak olyanok, akik visszamondták a bérleti szerződést. C'est la vie. Azt egyébként el akartam mondani, hogyha bárkinek bármilyen ötlete van, hogy a szerdai szimulációkban milyen játék szerepeljen, akkor nyugodtan megírhatja, akár ide a videó alá kommentben, vagy akár az andrewcitylife@gmail.com oldalára. Nem azért, mert nekem nincsen ötletem, hogy mi az, ami majd a MedTower Tycoon után következni fog, de kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is, hogy vajon melyik az a gazdasági szimulációs játék, amely leginkább tetszene. Lényegében ide bármi belefér, ami nem stratégia és nem városépítő, tehát a városépítő az egy külön műfaj, de gazdasági szimuláció, ahol valami mást, mint a várost kell fölépíteni. Ez a kaszinótól kezdve a börtön át, vidámpark, kórház és így tovább nagyon sok minden lehet. Amit még lehet építeni, ez a rádió torony. Én szerintem nem a legmagasabb részre építeném meg, de mondjuk ide, a 19. emeletre, ez egy brutális nagy internet hozzáférési boostot fog jelenteni. Tehát 3000 multimédiát fog adni, viszont az ára is borsos, ezért cserében meg 200 000. Kell nekik WC, kell nekik storage room és még bank is. Na akkor álljunk neki, tehát akkor sorrendbe. Storage room egyszer, beépítettük itt a rádiótorony mellett, nem baj, csak a lift is érjen föl idáig. Kell nekik WC, és akkor bank. A WC vagy mosdó az mind
az irodáknak, mind pedig a kereskedelmi egységeknek kell. Az apartmanoknak értelemszerűen nem, mert azok nem közvécébe fognak járni. Itt pedig egy nagy lift. Ezt még kiterjesztjük. Jöhetnek ide is mozgó lépcsők. Szerintem úgy fogom építeni, hogy ide már ne vezessen le mozgó lépcső, hanem csak az üzletek között. Ott maradhat a forgalom, de ide azért ne vezessen le mozgó lépcső, mert akkor az fokozna a zajhatást. Jó lenne, hogyha ezt gyorsabban építenétek meg, gyerekek. Most értettem meg ezt az egész árazási rendszert. Minél kevesebbet kérsz tőlük, annál elégedettebbek lesznek. Tehát én kérhetek tőle sokat, de akkor már csak 1 csillagos szinten lesz elégedett, úgyhogy maradjuk a 2 csillagnál, mert a 3 csillaggal viszont meg keveset fizetne. Tehát a csillagok az elégedettségi szintet mutatják. Közepes méretű üzletek fognak még kelleni. Ha már itt minden feltételt megteremtettünk, akkor rakjuk ide a 21-re és a 22-re. Elég jó be lehet építeni majd ezt a rádió tornyot, ez már látszik. Poén kedvéért ide beépítek egy hidat, bár ez nem biztos, hogy a legjobb ötlet volt, mert lehet, hogy így meg az zaj miatt fognak panaszkodni. Még egy edzőterem, közben 21. szinten vagyunk, hamarabb fogják megépíteni az éttermeket, és most már a művészeti galéria is elérhető, úgyhogy azt is mindjárt megépítjük, nem jöhet ez ide. A művészeti galéria pedig mondjuk jó lesz itt, nem fog elférni, de itt a 22-en az lehet. Megint borsos pénzösszeg járt azért, hogy 600-an megjelentek. Most elég jó küldetések vannak, tulajdonképpen már maguktól teljesülnek, innentől kezdve felgyorsul a játék. Már most vannak 300-an az épületben, pedig ugye ilyenkor szoktak a legkevesebben lenni. Úgyhogy valószínűleg a 22. szintet már pillanatok alatt el fogjuk érni a TP-knek köszönhetően. Itt egyébként lehet állítani a művészeti galériának a nyitvatartási idejét is, és attól függően fognak fizetni bérleti díjat, hogy meddig vannak nyitva. Érdekes jelenség, és akkor itt vannak a Mona Lisák és Picassók. 430, az még mindig messze van a jótól, de akkor építkezzünk tovább. Most már nincsen anyagi korlát. Újabb könyvtár, és most már megjelent az igény a közepes társasházi lakásokra is. A hídra arra nem lehet építeni semmit. Ezt azért építem be, hogy a lift az elférjen. Könyvtár, szerintem a művészeti galéria fölött simán el lesz. Most ez acélosabbnak néz ki ez a nap, mint az előző. Ide még úgy látom, hogy jöhetnek kandöszök. Meg akár még apartmani lakás is. 22. szintet sikerült elérni, csak önmagában a szintlépésért 130 000 pénzt kaptunk. 5%-kal kevesebb lesz az esélye annak, hogy visszamondják a bérleti szerződést. Pont ide ez nem fér el, de a dekorációk miatt nem fér el. Még van problémájuk, még hozzá az, hogy nincsen neki konferenciaszobájuk. Ide kaptok egyet, csak akkor a liftet azt jelentősen ki kell tolni. És majd még itt lehet múzeumot építeni, uszodát, kolostort, kápolnát, illetve majd a végén még óriás kereket is. Megint 1 milla fölött vagyunk, de most már nem fogom elkölteni. És itt már nem is lehet tovább terjeszkedni, tehát csak 2 alkalommal lehet, még itt lehetne, hogyha akarnék.
De most bőségesen van helyünk. De hatalmas mamut toronynak készül. Meg valaki beragadt a 9-en. Még kell nekik parkoló. Kicsit csálén építem, de annyi baj legyen. Megyünk egyre lejjebb. Már a -5. szinten vagyunk. Most úgy látom, hogy simán elférnének ide még maintenance roomok. Különösen, mert nem is mindenhol vannak ezek lefedve. Most létrehozunk 3-at is. Megint egy újabb bank kell nekik. Ide az 5-re mondjuk jó lehet. Bár ugye ez attól is függ, hogy hol nincsen. Úgy látom, hogy akkor inkább ide a 13-ra kerül. De innentől kezdve ez már ide gyorsabban megy. Megpróbálom így építeni akkor a hotelszobákat, hogy bizonyos távolságot tartok közöttük. Hát, ha így nem lesz olyan zajos. 500 fölött vagyunk már. Akkor látható közelségben van a szintlépés. De még a 23. szintet mindenképpen el kell érni, hogy diszkót tudjunk építeni. Kávézó már régen volt. Vajon följönnek ide a 25-re? Hogy megigyanak egy finom kávét? És akkor itt teljessé teszem az apartmanos részt. Mondjuk itt nem is panaszkodnak. Semmi miatt. Még annak ellenére se, hogy itt vannak az összekötő hidak, megfelelően csendes. Ezzel a küldetéssel, ha ez megvan, akkor meg lesz a 23. szint, és épülhet is a diszkó. Ami már 2 szintet fog elfoglalni. Ez tulajdonképpen éjszaka is nyitva kéne, hogy legyen. Attól diszkó a diszkó. Na, mire ide eljutnak, hogy ezt megépítsék, akkor most egy ideig nem építkezünk többet, mert szerintem le vannak maradva. Ezt már itt megépítették, csak ugye elég nagy az épület, elég sok időbe telik, mire egyáltalán oda tudnak menni, de végre itt a Dizsi. Akkor ide a környékre jöhet még egy művészeti galéria is. És most már csak arra várunk, hogy a 600 ember összejöjjön. Elég szépen elkezdett bepörögni. Lehet, hogy ez ma meg lesz. Egyre többet költenek is. 220 dollárt hagyott ott. Milyen koktélt ittál te? Na, még erre egy kicsit dolgozni kell. Valószínűleg, hogy vagy a szállodai részleget kell megerősíteni, vagy akár építeni még apartmanokat, vagy még inkább még attrakciókat, mert azok fogják majd hozni a sok embert. Jó. Akkor ide is egy fitness stúdió, ide jöhet még egy kínai mellé egy olasz étterem, és akkor szerintem ez már vonzani fog akkora forgalmat, hogy ide ezek a medium shopok is el fognak férni. Valami miatt úgy érzem, hogy az attrakciók és az üzletek egymás melletti közelsége az egy jó kombó. Kiterjesztem a lifteket is, és ide még jöhetnek mindenképpen mozgó lépcsők, mert itt nem baj, hogyha nagy a forgalom, sőt, ide ez kell. És akkor itt az 5. szinten már csak ez az egyetlen egy single room van, amit megszüntettem, és érdekes, ezzel együtt rögtön az erkélyt is kinyírta. Ide akkor jöhetnek még attrakciók, ide meg már csak a dekoráció fér. Az eső az agyonvágta a mai látogatottságot. 100 napja létezik az épület, 50 000 dollárt kaptunk, és még én itt elfelejtettem kioldani, mondjuk ezt, hogy gyorsabban építsék meg az üzleteket. Na, pörögjünk. Hát, ha most már ténylegesen meg leszünk. Érdekes, hogy az attrakcióknak semmi nem kell, igazából csak forgalom. Közben némi áramhiány. Most már szerintem maradok akkor a napelemeknél. Ha most vagyunk 500-an, ez eléggé jó jel.
550, de aztán csak visszaesett az eső miatt. Na nem baj, most már talán tényleg csak egy nap, és meg leszünk. Közben ezeket a kiszolgáló létesítményeket azért ide építem. Csinálunk egy ilyen szintet is. Na itt már rögtön panaszkodnak amiatt, mert alacsony a forgalom. Nem lehet mindenkinek eleget tenni. De ezen a szinten már tényleg azért jó, mert nagyon gyorsan lehet tolni az építkezést, mert már mindenre van pénzünk, úgy kb. Hoppá. Valahol bombát helyeztek el az épületben, ami azt jelenti, hogy itt most ki kell üríteni az épületet. Most olyan nagyon sok mindent nem tudunk csinálni, meg kell várni a rendőröket. Ennek ellenére mondjuk a liftek is működnek, piszkos bombát még hozzá. És még mindig itt van ez a bomba. Ja, hogy te lennél az, aki a bombát elhelyezte? Téged nem foglak a kedvencemé fogadni, de te egy alkalmazott vagy. Hát pedig nagyon úgy tűnik, hogy nem így tudunk ezzel csinálni. Pont semmit. Annyi, hogy teljesen kiürült az épület, és még mindig fönnáll ez a bomba veszély. És köszönöm, mint hogyha ez mindenhol elhelyezte volna, de most már elhagyja az épületet. Már elég nagy a stressz faktora, és el is múlt a bomba veszély. Ez egy érdekes dolog, hogy hogyan lehetett akkor őt megoldani. Hát akkor ezt lehet, hogy ezt a részét még ki kellett volna dolgozni, vagy lehet, hogy azzal, hogy észrevettem, már nem mert semmit sem csinálni, és úgy tűnik, hogy sikerült elérni a 3 csillagos minősítést, amellyel a 2-szeres liftet tudtuk kioldani. Akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, ha tetszett ez a videó, akkor köszönöm, hogyha nyomtok rá egy feliratkozást, és akkor a hét most már az Age of Empires, illetve az Age of Mythology jegyében fog telni, hiszen innentől kezdve ilyen tartalmakat fogtok látni, valamint a tervek szerint a vasárnapi nap még egy extra városépítő játékkal is jövök, úgyhogy ezen a héten megint 5 tartalmat hoztam nektek összesen. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok! Még megmutatom, mekkora lett a mi kis tornyunk. Hát ez már nem kicsi.